Sziasztok! Az első videó témája az lenne, hogy milyen is a japán nyelv. Igen, egyébként a csatornán így a japán nyelvvel, illetve érdekességekkel kapcsolatban készítenék videókat. Na de most akkor vágjunk is bele, mégis mire számíthatunk. Kezdjük azzal, ami nincs a japánban. Általában többes szám. Igen, vannak módok arra, hogy bizonyos szavakat így többes számba is mondjunk, de legtöbbször nincs így speciálisan meghatározva, hogy valami most csak egy vagy több. Ezt vagy a kontextusból kell kitalálni, vagy pedig a saját fantáziára bízni, ez leginkább csak akkor okoz gondot, ha fordítani kell. Aztán névelők, ugye az a, az, egy, ezek általában a japánoknak gondot is okoznak ugye az idegen nyelveknél. Nekünk nem fognak a Japánban, mert ugye nincsenek. Aztán nyelvtani nemek, ugye, aki tanult németet vagy franciát, az tudja, hogy nem hiányzik nekünk, tehát örülhetünk, mert a Japánban nincsenek. Aztán sok igeidő, ugye, angol. A Japánban csak múlt van, meg nem múlt, tehát így nincs sok választási lehetőség, ugye a nem múlt az lehet jelen vagy jövő, ez azért ugye általában világos szokott lenni, hogy melyikről van szó. Aztán személy és szám szerinti ragozás, ugye magyarban van, igen, aki németet tanult, az tudja, hogy attól még, hogy a magyarban van, annyira nem jó tanulni idegen nyelvben, úgyhogy szerencsére itt ettől is megszabadulhat. Hát szerencsére az itt ugye nagyon kell figyelni a kontextusra, hogy kitaláljuk, hogy most mégis kiről, miről van szó. Mivel a japánok nagyon szeretik elhagyni az ilyeneket, hogy én, meg te, meg stb. Így ezt általában ki kell matekozni. Aztán nehéz kiejtésű szavak. Na, ennek örülhetünk. Igen, a japán az eléggé jól illeszkedik a magyarhoz, etéren viszonylag elég tiszta a kiejtés, tehát nem olyan elharapott, mint az angolban, viszont sokat hadarnak, tehát a gyors beszéd az a japánoknál elég gyors tud lenni, de a kiejtéssel a magyaroknak nem szokott problémája lenni. Egy-két hang van, ami kicsit eltér a magyartól, de azon kívül sima ügy. Aztán ami van, igen, itt mondjuk megemlítendő, hogy általában a japán mondatok szerkezete az alany, tárgy, állítmány. Ebből a legfontosabb, hogy az állítmány az mindig a mondat végére esik. Aztán partikulák, ez ilyen viszonylag speciális dolog, ezek végül is olyan nyelvtani elemek, amik meghatározzák a szavaknak a mondatbeli szerepét, tehát, hogy alany, tárgy, hely, stb. Ezekkel szerintem úgy általában nem szokott gond lenni. Aztán toldalékok. Igen, hát mint a magyarban, a Japánban is szeretik kicsit halmozni a toldalékokat. Igen, itt ebbe a magyartól kicsit eltérő dolgok is beletartoznak, tehát például a tagadáshoz is
külön toldalék van, nem csak így odabigyeztjük, hogy nem, és kész. Aztán, hát ugye a múlt időhöz, udvariassághoz, ez ugye fontos a Japánban. Aztán toldalékolás szerint kétféle ige, plusz 2 rendhagyó. Igen, hát igazából ezen kívül van még pár olyan ige, aminek valamilyen alakja rendhagyó, de ez főleg az ilyen nagyon udvariassági igéknél fordul elő, de hát azoknál is elég konzisztens, tehát van pár, aminek elég egyértelmű a toldalékolása, azon kívül van egy pár rendhagyó, az még szerintem elég jól belefér, tehát legtöbb esetben egyértelmű lesz, hogy is kell toldalékolni. Aztán kétféle melléknév, igen, hát azért azok is elég egyértelműek, tehát ha tudjuk, hogy az egyik fajtával mit kell csinálni, meg a másik fajtával, akkor onnantól könnyű. Aztán udvarias nyelv, igen, hát ugye a magyarban gondolhatunk az önözésre, magázásra, tetszikelésre, hát a Japánban ez így extrán van, tehát mind nyelvtanilag, mind a szavakban vannak ilyen kifejezetten udvarias dolgok, sajnos ezt is meg kell tanulni, ez is azok közé a dolgok közé tartozik, amik miatt a japán szakos egyetemistáknak álmatlan éjszakáik vannak. Aztán szavak, amelyek az emberek egymáshoz való kapcsolatától függnek, tehát hogy most éppen milyen szót kéne használni. Igen, ez főként ugye az udvariassághoz kapcsolódik, illetve az adás-kapás igéihez. Igen, ugye a japánoknál nem lehet csak úgy simán adni meg kapni, tehát ott ugye nagyon fontos, hogy melyik személy van felül a ranglétrán, és hát szerint kell kiválasztani az igéket. Ha magadról beszélsz, akkor te mindig a legalacsonyabb helyen vagy, viszont ha tőlünk teljesen független emberekről beszélünk, akkor ott azért már kicsit trükkös. Aztán 3 írás, plusz a latin betű, és hát ugye ezek közül Kínából jövő kanjik, azok ugye elég sokan vannak. Itt mondjuk így pár ezer írásjeggyel számolhatunk. Igen, ugye ezek azok, amiket ha meglátsz egy csomagoláson, akkor hogy ja, ez valami ázsiai. Tehát ezek azok a speciális írásjegyek. Aztán számlálószavak. Hát, ha valaki tanult kínait vagy koreait, akkor ez így ismerős fogalom lesz. Igen, a számláló szó, ha így a magyarhoz akarjuk hasonlítani, akkor mondjuk, hogy egy üveg sör, vagy egy pohár sör, vagy egy vetni kenyér, egy gombóc fagyi, egy szál cérna. Csak ezeket kötelezően kell használni, akármilyen konkrét dolgot is számolunk, és igen, azt úgy érdemes tudni, hogy éppen melyiket kell használni. Ugye attól függően, hogy mit számolunk, ez is az olyan dolgok egyike, ami így nem hiányzott az életünkből, de van, és meg kell tanulni. Aztán sok hangutánzó és hangulatfestő szó. Ugye itt kezd érdekes lenni a dolog. Igen, a Japánban egy rakat ilyen szó van, és hát ugye nem csak hangokat utánoznak, hanem ilyeneket használnak akár érzésekre, érzékelésekre,
vagy akár arra, hogy hogyan csinálunk valamit, és hát ezeket eléggé használják a magyarban. Ugye nem gyakran mondjuk, hogy a kutya azt mondta, hogy wow, wow. Ennek eléggé ilyen gyerekkori imidzse van. A Japánban nem, tehát ott mindig mindenki bármilyen helyzetben használja ezeket. Egyébként abból a szempontból jók, hogy azért elég következetes az alakjuk, van pár variáció, és ha azt tudjuk, akkor azok alapján elég könnyű felismerni őket. Hát ugye már csak azt kell tudni, hogy melyik pontosan mit jelent, mégis milyen szavakra gondoljunk. Például van a doki-doki, ez az izgatottságnak a ilyen hangutánzó, hangulatfestő szava. Egyébként igen, ez még hangutánzónak is elmegy, mert a szív dobogást akarna utánozni. Aztán van ugye Pikachu, ugye mindenki ismeri, de azt már kevesen tudják, hogy a neve az ilyen hangutánzó szavakból származik. Ugye a pika-pika az ilyen csillogó, villogó, fénylő jelentésű, a csú-csú pedig az egérnek a hangja, magyarul cincin. Aztán például van a zara-zara, az ilyen érdes, tapintású dolgokra használják, ezzel szemben a szara-szara, az meg a ilyen sejmes tapintású dolgokra. Igen, ugye érdekes megfigyelni, hogy milyen dologra, ugye milyen szót használnak. Hát a ilyen hangutánzó szavaknál ugye maga a szó alak is hát valahogy utánozza azt a dolgot, amire vonatkozik, tehát akár így maga a hangalak érzetéből is lehet következtetni, hogy ez vajon milyen dologra utalhat. Ezek érdekes dolgok, így színesítik a nyelvet. Aztán ugye írás. Igen, a legtöbbeknek ezzel szokott meggyűlni a baja. Egyébként az íráson kívül alapjában véve a japánról azt mondhatjuk, hogy elég magyar barát nyelv, tehát mondjuk egy angol anyanyelvűhöz képest nekünk már előnyünk van, ez azért jó dolog. Na de írás. Vagy föntről lefelé és jobbról balra halad a szöveg. Igen, ez a hagyományos írásmód. Egyébként még most is használják nyomtatott kiadványokban. Viszont emellett a vízszintesen balról jobbra, tehát amit mi is használunk, ez az írásmód is teljesen általános, ugye az interneten, ott ugye ez a használatos, aztán nincsenek szóközök, hát ebben mondjuk az a jó, hogy nem kell gondolkodni, hogy most ezt egybeírják, vagy külön, vagy kötőjellel, ugye ilyen probléma nincsen, mindent egybeírunk. Viszont ugye olvasásnál ott ugye figyelni kell, hogy akkor most hol kezdődik, meg hol végződik a szó. Ezért mondjuk jó, hogy ugye van többféle írásjegy, azoknak a váltakozása is így valahogy vizuálisan tagolja a szöveget, tehát hála nekik valamennyivel könnyebb olvasni. Aztán kétféle fonetikus írás, ugye a hiragana, katakana és a fogalmat jelölő írás, ami a kanji, ami Kínából jött, de miért? Tehát
Igen, már a japánok is kicsit bánják, hogy ezt átvették, de most már ez van. Ugye ezekből van több ezer, és plusz ugye vannak néha latin betűk, illetve a számok. Aztán hát ugye a kanjikból az a pár ezer, az hétköznapi használatban olyan több mint 3000, amit tudni érdemes. Viszont van olyan nagy szótár, kanji szótár, amiben olyan 50 000 kanji is van, de ettől nem kell megijedni. Ez csak azt jelenti, hogy létezik egy rakás kanji, amit igazából senki nem használ, tehát ez csak ennyi. Aztán ami jó is, rossz is, döntsük el, hogy nincs abszolút helyesírás, tehát oké, hogy a hivatalos és a médiában megjelenő szövegeknek azért van egy meghatározott írásmódja. Például a kanjik, azok úgy elég erősen szelektálva vannak. Ugye nem lehet csak úgy akár milyen nehéz kanjit használni, amit senki nem ismer, vagy ha mindenképpen szükséges, akkor hát elvileg az olvasatát, tehát hogy mégis minek olvassuk ezt, azt oda kell írni. Ez azért egy elég jó gondolat. Na viszont ezeken kívül az ember igazából úgy ír, ahogy akar, és attól még senki nem fogja azt mondani rá, hogy ez még írni se tud. Hát hogy tanult ez az iskolában? Nem, a japánoknak az írás az inkább ilyen kreatív dolog. Most az én lelki állapotomhoz ez az írásmód illik, és ezzel fejezem ki magam most a legjobban. Ez ilyen tudatos választás, és teljesen oké, tehát a művészetekben is ez egy kifejező dolog. Nem a alul iskolázottságnak a bizonyítéka. Erre van itt egy szó, egy rakás módon leírva. Ugye ez a yoroshiku találkozás és egyéb alkalmak során szokták írni, hogy legyünk jóban. Hát ugye a japánok a harmóniára törekednek, tehát mindenkivel szeretnének jóban lenni. Ez a szó jól ki is fejezi, tehát gyakran használt, és ugye ezt lehet hiraganával, csak így simán, yoroshiku. Lehet úgy, hogy pár részét kanjival írjuk, mert az olyan formális, írhatjuk akár katakanával is, ha ahhoz van kedvünk, mert miért ne. Aztán lehet ilyen mindenféle jelekkel hosszítani a yoroshiku, mert éppen ilyen fajta beszédmódot akartunk kifejezni. Aztán lehet ilyen nem feltétlenül pozitív kanjikkal leírni. Igen, azt hihetnénk, hogy ez biztos kínaiul van, vagy ez ilyen extrán formális, mert hát tele van kanjival, de nem. Itt az első kanji az éjszaka, a következő az harmat, vagy felfed, a harmadik az halál, a negyedik az szenvedés. Igen, ahhoz képest, hogy azt írtuk elvileg, hogy legyünk jóban, ez ilyen nem várt fordulatot vett. Igen, ebbe gyakorlatilag a kanjiknak a kiejtését vették a jelentésük helyett, és így írták ki, hogy yoroshiku. Igen, ez elvileg a bószózoku, vagy motoros bandáktól eredeztethető írásmód.
Igen, ennek a lényege, hogy még írásban is nagyon keménynek látszunk. Hát azóta ilyen neten használt, hát mondhatjuk ilyen szlenges írásmód lett. Ugye ez is ilyen speciális dolog, hogy maga a szó az nem szleng, csak az írásmódja. Aztán a következőit szintén így fonetikusan számokkal kirakva. A 4-nek van olyan olvasata, hogy jon, ennek rövidítése a jó. A 6 az a roku, ebből ugye veszik az első szótagot, az a ro. A 4-nek olyan olvasata is van, hogy si, tehát onnan jön a si. A 9-nek meg van olyan olvasata, hogy ku, és így jön ki ebből, hogy jorosku. Igen, ezt is így például neten lehet használni, mert miért ne? Aztán itt a yoroshiku, egyébként ilyen japános átírással, tehát például egy japán írná így át latin betűre a yoroskut, egy angol nem így írná át, és ráadásul ez is ugye végig nagybetűvel. Nem mondom, hogy ezt így valaki használja, de lehetne. Aztán ugye a latin betűs átírásnak a rövidítése, hát ez szintén interneten használható. Aztán ugye a veszőhely a mondatban inkább tetszőleges, igen, ilyen nyelvtanilag nagyon összetartozó elemek közé azért nem teszünk, de ez is olyan, hogy végül is eldönthetjük, hogy most rakunk oda vesszőt, vagy nem, hogy hát, ha így könnyebben értelmezhető, meg tagoltabb lesz a mondat, de hogy igazából nem kötelező, meg nem kell annyira figyelni, hogy most oda hova kell, meg hova nem lehet, meg stb., ugye, mint a magyarban. És igen, hivatalos írásban leginkább csak pontot használnak a mondat végén. Az inkább az egyéb szövegekre jellemző, hogy esetleg kérdőjelet, felkiáltójelet, meg ilyeneket használnának, ugye így a szándék és az érzés kifejezése céljából. Na most egy hivatalos szövegben annyira ezeket nem kell kifejezni, tehát ott általában mindig csak pont, és a kérdésre külön nyelvtani elem van a mondat végén, tehát ha kérdés, akkor azt azzal ki tudjuk fejezni, nem kell oda kérdőjel. Na és miért jó a kanji? Ugye a legtöbbeknek ez egy nagyon ijesztő dolog, hogy úristen, több ezer kanji. De igen, igazából a kanji az jó, tehát ha az ember tudja, akkor nagyon jó. Ha nem tudja, akkor viszont eléggé megnehezíti a dolgokat, tehát jobb tudni. Itt ez a kulcsmondat. De miért is jó, ha már tudjuk? Egyrészt ugye ez is segít tagolni a szöveget, segít megtippelni az ismeretlen szavak jelentését, ugye a kanjiknak jelentésük szokott lenni, aztán segít új szavakat megtanulni, tehát ha tudod, hogy egy szót ezzel meg ezzel a kanjival írnak, ami ugye a jelentéshez passzol is, így könnyű megjegyezni, akkor ugye azokhoz a kanjikhoz valamilyen kiejtés is társul, tehát így végül is a kanjikból kikövetkeztetve a szóalakot is könnyebb lehet megtanulni. Aztán ugye, ha egy gyors pillantást vetünk a szövegre, a kanjikból rögtön ki lehet találni, hogy kb. Miről szól, tehát hogy politikai hírek, vagy új kisállat született az állatkertben, vagy legújabb ruhatrendek, tehát ránézünk,
rögtön ott vannak valami kanjik, amiknek ugye jobb esetben tudjuk, hogy mit jelentenek, és abból így már megvan különösebb olvasás nélkül, hogy ez akkor most fog-e minket érdekelni, vagy nem. Aztán helyett spórol, ugye most fonetikusan ott kiírjuk a szavakat, akkor az azért akár hosszú is tud lenni, viszont kanjival egy-két, hát legtöbb esetben ugye egy vagy két írásjegy és kész, tehát kis helyen is elfér. Aztán ugye a kanji összetételek sokszor logikusak, például itt van a marha vagy tehén kanji, itt a gyerek plusz marha, az ugye a borjú, aztán ugye a nőstény plusz marha, az ugye kifejezetten a tehén, aztán a marha plusz hús, az ugye marhahús, ugye a japán plusz marha, az ugye a híres wagyu, vagyis japán marha, igen, annak így a tenyésztési, tartási körülményei elég speciálisak, és ezért is állítólag az nagyon minőségi marhahúst eredményez. Aztán ugye pontosíthatja az egyforma kiejtésű szavak jelentését, például ame, ami lehet eső vagy cukorka, a hashi, ami lehet evőpálcika vagy híd, az ima, ami lehet most vagy nappali, a mushi, ami lehet rovar vagy ignorálás, magyarul figyelmen kívül hagyás, a kisa, ami lehet vonat vagy újságíró, illetve ennél különösen fontos, ugye shiritsu, ami igen, általában intézményeknél, például ugye iskoláknál szokott ez lenni, hogy ugye vagy magániskola, vagy hát ugye állami, ugye ez esetben város által építetett iskola. Ugye ez itt végül is, ha csak beszélünk, akkor így senki nem tudja, hogy pontosan mire gondolunk. Ebben az esetben szoktak is külön pontosítani, hogy épp most melyikről van szó, hát mert annyira nem lehet eldönteni, ha csak nem kanjival van írva, illetve ugye nem magát a szót juttatja eszünkbe, hanem a jelentést, tehát ránézünk, és nem maga a szó jut eszünkbe, hogy macska. Igen, mintha egy macskának a képét látnánk, így rögtön maga a fogalom ugrik be. Ezzel szemben, ha ugye ki van írva egy macska, akkor először ugye el kell olvasni, előbb a szó van meg, és utána társul hozzá a jelentés. Aztán ugye a kanjik részekből épülnek fel, amik a jelentésre is utalhatnak. Igen, ez nem mindig érvényes, de például itt a szem esetében, általában ha valamiben benne van a szem kanji, akkor az hát valahogy a szemmel kapcsolatos dologra fog utalni. Itt a lát, vagy néz, ez egyébként egy lábakon álló szem akar lenni, vagy ugye a vakságnak a kanjia, ez itt igazából hát az elmúlásnak is a kanjia, ami ott a szem fölött van, és így itt egy írásjegyet alkot, tehát igen, eléggé passzol a jelentéshez. Vagy itt például a vízre utaló baloldal, plusz ugye a szem van jobb oldalt, ez ugye könny lesz. Igen, sajnos ez a kanji a könnynek
nem egy általánosan használt, tehát általában egy másik kanjit szoktak a könnyre használni, amiben még csak benne sincs a szem, de legalább a víz igen, tehát vannak ilyen érdekes dolgok, de végül is ez a kanji is létezik rá, és ez azért elég logikus. Aztán itt lesz néhány ismerős szó, tehát amik magyarul például a ki, az japánul fát fog jelenteni, a te, az japánul kéz, a buta, az a malac, a mizu, az víz, a kasa, az esernyő, a cuki, az hold, a tsumi, az meg a bűn lesz japánul. Nagyon japános kifejezések, ebben az egyik a gaman. Igen, így a japán mindennapokban ez egy eléggé fontos dolog. Ha magyarra akarjuk fordítani, akkor többféle jelentése is van. Egyrészt egyfajta önmegtartóztatás, más részről tűrés, tehát az is gaman, hogyha én akarok valamit csinálni, de nem csinálom, akkor így tartózkodok, kibírom, hogy nem csinálom, tehát mondjuk aki le akar szokni a cigiről, az is nem gyújtok rá, akkor az gaman. Viszont az is, hogyha főnök leszid, te meg eltűröd és nem mondod meg neki a magadét, az is gaman. Az is, hogyha épp jön egy földrengés, te meg ott vagy a metrón, viszont nem kezdesz el pánikolni, hanem vagy lehet, hogy belül pánikolsz, de nem csinálsz inkább semmit, hanem várod a fejleményeket, az is gaman, és igen, ez egy elég elvárt magatartás a japánoknál. Egyébként, ami nagyon jól szemlélteti, ugye sokszor ezt a tagadásba használják. Igen, hát az, amikor az ember már nem bír magával, ugye, akkor mondják, hogy hát én már nem tudok gamanozni. Igen, akkor is szokták, hogyha másikat kérik, hogy na most viseld el. Ugye ezekre a legjobb példa, mondjuk, ha egy elég kétes, románcos filmben vagy mangában azt mondja a fiú, hogy én már nem bírok magammal, és ráveti magát a másikra, aztán megmondja neki, hogy hát te most viseld el, ami jönni fog. Igen, ez egy elég problémás szituáció. Semmiképpen sem javallott, de még általános lehet a fiktív műfajokban. Aztán van a honne és a tatemae. Ugye ez a japán kommunikációt erősen meghatározó koncepció. Van a honne, amit valóban gondolunk, és van a tatemae, amit hát azért mondunk, hogy ne legyen vita, simán menjenek a dolgok, udvariasak legyünk, megőrizzük a békét. Igen, tehát, hogy mondjuk a főnök előáll egy ötlettel, ami hát igazából azt gondoljuk, hogy ez mekkora marhaság, de ugye egy főnöknek ezt nem mondhatjuk, tehát ezt mondjuk, hogy hű, ez tényleg jó ötlet, de esetleg én azt gondolnám, hogy mondjuk így finomíthatnánk rajta. Igen, ez tatemae, illetve igen, mondjuk egy vakrandin összehoztak valakivel, aki hát mondjuk, hogy nagyon nem tetszik, tehát ezt azért csak nem mondhatjuk meg neki, hogy hát ronda vagy úgy, hogy bocs, nem. Ezért inkább a randi végén valami
valami megfelelő kifogást találunk, hogy most miért nem jöhet össze nekünk ez a kapcsolat. Igen, ez sokszor a külföldieknek ilyen kétszínűségnek jön le, hogy bezzeg a szemembe nem mondott, hogy esetleg a hátam mögött meg igen, de igen, ez a japánoknál a társadalmilag elfogadott módi, tehát hogy a békére törekszünk, attól még, hogy azt gondoljuk, hogy ezt azért csak úgy nem mondjuk ki a másiknak. Sőt, ugye a japánoknál az már a közeli kapcsolatnak a jele, hogyha valaki felfedi előttünk a honnét, hogy valóban mit gondol. Igen, lehet jobb, hogyha nem sértődünk meg, hanem hogy már vagyunk annyira jóban, hogy elmondja. Aztán ugye a Moshivake arimasen, avagy az erre nincs mentség, mint általános bocsánatkérő kifejezés. Igen, ezt is ugye sok szituációban lehet használni, egy csomó olyan szituációban is, ami nem a te hibád, tehát igen, például, ha a főnöktől kell bocsánatot kérni, mert valamit nagyon elszúrtunk, akkor az egyértelműen Moshivake arimasen. Hogyha egy politikus keveredett valami zűrös ügybe, akkor az neki is Moshivake arimasen, de akkor is Moshivake arimasen, hogyha a boltból már kifogyott az a CD, amit a vásárló szeretne, tehát ezt így sok mindenre lehet használni, vagy kell használni, hogy udvariasnak és megbánónak tűnjünk. Egyébként a japánoknál ott általában, ha valaki nagyon megbánást tanúsít, akkor azt el kell fogadni. Jól van, megbocsátunk. Ez mondjuk nem azt jelenti, hogy mondjuk egy politikusnak elnézik, hogyha elszaunázgatta a közpénzt, tehát volt már olyan, akkor azért, ha ezt bevallja és elnézést kér, akkor jó, meg kell bocsátani, de azért neki meg fel kell mondani, tehát így ez a helyes protokoll. Aztán komorebi, ugye a külföldiek által legcsodálatosabbnak tartott japán szó, ebben benne van az egész japán lelkület és természet, szeretet, minden, ami miatt érdemes japán tanulni. Igen, ugye a komorebi, mint a fák lombján átszűrődő fény, egy szóba belezsúfolva. Érzem, hogy a képernyő előtt mindenkinek értelmet nyert az élete. Most, hogy megismerte ezt a szót, igen, hát, hogy ezt a való életben mennyire használják, az úgy kérdéses, de dalszövegekben ott népszerű. Aztán kacsó fugetsu, ugye ez szó szerint kanjikkal írva, virág, madár, szél, hold, ami igen végül is így a természet szépségei egy szóba sűrítve. Ez leginkább ilyen művészeti koncepció, tehát az ilyen természetet éltető képek, azok így a kacsó fugetsunak a kategóriájába tartoznak, és hát dalokban is viszonylag jól használható kifejezés, főleg, hogyha ilyen nagyon tradicionális ihletésű dologról van szó. Aztán ugye erre vártunk, mindenki erre várt, ugye a kawaii, ez a modern japán életérzésnek a központja,
ugye a cukiság, a cuki karakterek, cuki lányok, cuki fiúk, cuki minden, cuki Hello Kitty-vel díszített metrókocsi, meg hasonló ingyenségek. Igen, ugye a modern, stresszes, dolgos japán életben ugye a cukiság hozza felüdülést, ezért is lehet annyira népszerű. És így ezzel a gondolattal zárnám ezt a videót. Remélem hasznos volt, esetleg párak kedvet is kaptak a japán tanuláshoz. Sziasztok, és majd meglátjuk, mi lesz a következő videóban. Viszlát!